Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ma megint a Low Power Hero Mazda Miatán fogunk dolgozni, és képzeljétek el, hogy nyomatjátok a pályán, és mentek keresztbe össze-vissza, vagy kucson mentek nagy tempót, és egyszer csak nem veszitek észre, hogy a gyári olajnyomás visszajelzőtök az lent fekszik a földön. Ugye mire gondol ilyenkor az ember? Miért nem vettem észre hamarabb, mi történt, és hogy milyen baja van a motornak? Na erre a Skid Nation kitalált egy tök jó dolgot. Ők azt mondták, hogy az emberek nem fogják figyelni ezt a kis mutatót, hogy nem arra fognak fókuszálni elsősorban, amikor versenyeznek a pályán, hogy éppen milyen állásban van. És ők azt mondták, hogy ezt helyettesítik egy piros LED fénnyel, ami rögtön az arcodba világít, hogyha valami probléma van a motorban, hogyha nincs olajnyomásod. És megalkották ezt a baromi kis egyszerű, de ugyanakkor nagyon ötletes helyettesítő műszeregységet, amit ugyan én Polt Feritől vásároltam, használtan, de a skidnation.com-on bármikor elérhető ez a termék, ha a raktáron van persze, és egyébként nem is egy olyan egetrengető ára van, hiszen 16 és 22 font között lehet kapni, attól függően, hogy szeretnétek-e hozzá egy extra kis feature-t, hogy legyen benne voltmérő, vagy pedig nem. Ha nincs benne voltmérő, akkor csak egy egyszerű ledet kaptok, akkor csak ezt a kis piros részét kapjátok meg ennek a műszernek. A voltmérőset választotta Feri, így én is ezt vettem meg tőle. És nekem már úgy érkezett, hogy a terminálok rá vannak forrasztva, tehát azzal nekem nem is volt tulajdonképpen dolgom. Úgyhogy igazából csak be kell kötnöm. A Skid Nation ad hozzá mindenféle csavart, alátétet, műanyagtámaszt, gyakorlatilag ami kell ahhoz, hogy telepítsétek. Ezt fogjuk megnézni, hogy hogyan kell csinálni. Jó? Nagyon fontos dolog, hogy mielőtt bármihez nyúlunk az autón, a legfontosabb, hogy a negatív akkumulátor sarut le kell csatlakoztatni. Lehetőleg úgy, hogy ne érjen hozzá semmilyen fémhez. Miután lent van a saru, ahhoz, hogy hozzáférjünk itt a belső műszeregységhez, le kell először bontanunk a kormány burkolatvédőt, utána levesszük ezt a kis műanyag takaróelemet, aztán pedig 4 gyakorlatilag csillagcsavar tartja bent a helyén, és utána ki lehet szedni a csatlakozóktól is. Okay. Na. Most le kell szednünk ezt a műanyag burkolatot, és hogyha egy picit itt belül megnyomjam, próbálom mutatni, akkor ez elvileg kipattan. Egy kész. 2. Jó. És kis mozgatással reméljük, hogy nem törünk el semmit. Így le is jön. Ezután kitekerjük a 4 csavart, ami tartja a műszeregységet. Itt van egy, itt fent egy, itt egy, és itt. És miután kiszedtük a csavarokat, utána kicsit szabadabbá válik a műszercsoport, és láthatóvá válik, hogy itt mögötte 3 csatlakozó fogja még, amelyeket így szépen ügyesen ki lehet szedni. Na, most, hogy kiszabadítottuk a műszeregységünket, nincs más hátra, mint hogy leszedjük a fekete műanyag, kis klipszeket innen a fehér műanyagról. Körbe van a tetején 2, az oldalán 1, másik oldalán még 1, és az alján pedig összesen 3. Ezeket kiszedjük, és utána rögtön hozzáférhetővé válik a műszer. Így néz ki, miután eltüntettük az útból a műanyag burkolatokat. Jó? Mielőtt bárki elkezdeni kitekerni ezt a 2 fekete csavart, ne tegye, mert az nem kell nekünk most. Ha megfordítjátok, akkor látjátok, megfordítom. Jó? Ezzel a 3 csavarral az IGN, mint Ignition,
OIL, mint olaj, és GND, mint ground, tehát földelés, vagy test, ki hogy hívja. Ezt a 3 csavart kell nekünk kitekerni, és már is szabaddá válik a műszerünk. Kitekerést követően pedig teljesen el tudjuk távolítani a műszeregységet. Hátulról egyébként ilyen mindenféle ellenállások és egyéb izgalmas dolgok vannak benne. Úgyhogy ez most megy nekünk egy kis tosakba. A Skidnation-os termék vásárlásával egy időben kaptok majd egy ilyen kis PDF-et, ami ábrákkal és mindenféle instrukciókkal leírja, hogy melyik vezetéket, hova, milyen sorrendben kell bekötni, úgyhogy nagyon profi kis ismertetőt kaptok majd. És hogyha itt jobban megnézzük a műszerünknek a hátulját, illetve a vezetékelést, akkor látható, hogy a LED-ből kijön egy fekete és egy piros vezeték. Azt mondja nekünk, hogy a LED-nek a fekete vezetékét az oil-ra kell kötni, ami ugyebár itt lesz a harmadik, tehát magyarul ide kell majd kötni. A fekete vezetékét pedig majd a groundra, ami itt lesz. Viszont ezt egy picikét nehéz lenne egy kézzel csinálni, úgyhogy miután bekötöttem mindent és összecsavaroztam, utána még nem rakom vissza a helyre a műszert, viszont majd meg fogjuk nézni, hogy lett bekötve a végén. Reméljük, hogy jó is lesz. Na, elkészült az első csatlakoztatás. Tök jól leírja egyébként a PDF. Azt írja, hogy az oil terminálhoz, tehát a felsőhöz, benne látszik, hogy oil, oda kell tenni olyan sorrendben, hogy csavar, instrument panel, tehát műszeregység, jön egy alátét, jön maga a csatlakoztatás, tehát a terminál, és arra pedig egy nagyon picike csavar. Jó? Így szépen sorrendben végigkötöm az összeset, és utána pedig lehet tesztelni, hogy működnek-e a funkciók. Miután sikerült minden terminált bekötni, nagyjából így kell kinéznie, egyébként minden érthetően le van írva a PDF-ben. A lényeg az, hogy a sorrendre nagyon kell figyelni, amikor kötitek be az egyes terminálokat, és mindent a lépések szerint kell. Egyedül az olaj volt ilyen különleges, oda csak egyet kellett kötni. Gyakorlatilag az összes piros és sárga vezetéket kell az ignitionre kötni. Annak a sorrendje pedig úgy jön, hogy kaptok egy kis csavart, azt innen bele kell tolni, és arra a csavarra jön egy alátét, egy anya, még egy alátét, a két csatlakozó, még egy alátét, és ez a kis műanyag pöcök, és ez az ignition és a ground, tehát az ennek és ennek a csatlakozási sorrendje, és ez a felszerelés sorrendje ugyanaz. A groundra egyetlen egy fekete vezeték megy, az pedig a voltmérőtől, és gyakorlatilag nincs más hátra, mint elrejteni a vezetéket, és itt a műszeregységen lévő két első lyukat rá kell igazítani ezekre a kis műanyag támasztókra, mert ezek a műanyag kitámasztók, ezek menetesek, és bele kell tekernünk a műszeregységet, és van egy tök jó, szinte majdnem gyári kinézetű olajvisszajelzőnk és voltméter visszajelzőnk. Miután becsavaroztam a kis műszerünket, utána visszadugtam a 3 konnektort, 3 csatlakozót, és visszaraktam az akkunak a saruját ideiglenesen, úgyhogy most jön az igazság pillanatra. Erő! Jól van, működik minden. És elvileg, ha benyitom, akkor a piros fénynek el kell tűnnie. Itt a szomszédok szeretni fognak, mert egyébként jó halk az autó is.
Miután ezzel készen vagyunk, nincs más dolgunk, mint megcsinálni a bontási folyamat összerakási fázisát. Visszarakjuk a műanyag kis panelunkat, pontosabban ezt kicsit megtakarítjuk, hogy ne legyen poros kívül-belül. Miután visszapattintottuk, utána pedig visszarakjuk ezt a műanyag elemet, és gyakorlatilag készen is vagyunk. Ezt a műszeregységet a Skid Nation a 93 utáni autókba ajánlja, tehát az olyan Enák, amik 89 és 93 között lettek gyártva, abban az olajnyomás az a valós értéket mutatja. Az utána lévő autókban, ott pedig az olajnyomás mérő műszert átcserélték egy ilyen go, no-go műszeret, tehát akkor mutat, hogyha van, akkor nem mutat, hogyha nincs, tehát egy ilyen kicsit egyszerűsített ellenműködő egységet raktak bele. A 89 és 93 között gyártott autóban pedig a valós értéke mutatja, tehát abban nem ajánlják a Skid Nation-ös srácok, hogy kicseréljétek az olajnyomás mérő műszert. Oké. Remélem tetszett a videó, hogyha van kérdés ezzel kapcsolatban, akkor kérdezzetek. Hamarosan jövök újabb kis low power hero építésekkel. Addig is, sziasztok!